Reális esély van arra, hogy a jelenlegi szerződések lejártával 2027-től Katarból is érkezhet földgáz Magyarországra. Erről Szijjártó Péter beszélt a Magyar-Katari Gazdasági Vegyes Bizottság ülése kapcsán. A külgazdasági és külügyminiszter hozzátette, miközben Magyarország ésszerű energiapolitikát folytat és az ellátás biztonságára fókuszál, a lehető legtöbb lábon szeretne állni. 2027-től szeretnénk számítani a katari energiahordozókra, elsősorban a csepp folyósított földgázra a magyar energiamix összeállításakor. Ugyanakkor pedig szintén fontosnak tartjuk azt, hogy a befektetési beruházás ösztönzési ügynökségeink közös munkájának köszönhetően a vállalatközi együttműködések is újabb lendületet kapjanak. Egyértelművé kell tenni, hogy Magyarországon a külföldiek nem vásárolhatnak politikai befolyást, ezt mondta Orbán Viktor a Kossuth Rádióban a baloldali pártok külföldi kampányfinanszírozásával kapcsolatban. A miniszterelnök szuverenitás kérdésként tekint az ügyre, ahogy a kormányfő fogalmazott, ha a magyar törvényhozókat vagy a főpolgármestert meg lehet vásárolni pénzzel, az azt jelenti, hogy ők nem a magyar emberek érdeke, hanem a külföldi megbízóik elvárása szerint járnak el. Akkor viszont a 99 mozgalom kapcsán nem ugyanez a helyzet? Tehát ők sem voltak párt, ők is gyűjtöttek adományokat. Voltak éppen külföldről is kapott kampánypénzeket Karácsony Gergely NGO-ja, 99 mozgalom, szólt el magát Márki-Zay Péter az ATV-ben. A baloldali előválasztáson a főváros első embere ellen induló hódmezővásárhelyi politikus korábban azt is nyilatkozta. Ellenfele 500 milliárd forintot költött el kampány célokra, de nem sok eredménnyel. Karácsony Gergely 500 millió forintos kampányból érte el 27% eredményt. A baloldal egykori miniszterelnök jelöltségére aspiráló főpolgármester viszont a botrány kirobbanásakor tagadta a tiltott kampánypénzek létezését. Hát én ezt most öntől hallom. A több mint 500 milliárdos bevételre végül a titkos szolgálatok vizsgálata derített fényt, ami Karácsony Gergely mozgalmának számláján javarészt külföldi valutában, angol fontban és euróban landolt Perjés Gábor befizetései révén. A párbeszédes politikus a pénz eredetéről azóta is hallgat. Állítása szerint adománygyűjtés útján jött össze a tetemes összeg. Nem kis ládika, nyilván nagy ládika. A főpolgármester az Indexen a pénzmosás gyanúját is felvető mikroadományokról azt állította. Ládikákban szedték össze, és azt is elismerte, hogy ezek a pénzek az ő kampányára érkeztek. Le kellene ülnie a hatóságokkal, és választ kellene adnia a hatóságoknak azokra a kérdésekre, amelyekre egyre több ember kíváncsi jelen pillanatban. Karácsony Gergely megszólalásai egyre mélyebbre vezetnek, és már alig van, aki elhiszi a főpolgármesternek, hogy az általa létrehozott 99 mozgalom adománygyűjtő ládákban kalapozott össze 500 milliárd forintot, jó részt külföldi valutában, fogalmazott Pálfalvi Milán az M1-en. A Nézőpont Intézet elemzője szerint a hatóságoknak a pénzmosás gyanúján túl már a politikai korrupció lehetőségét is vizsgálnia kell. Nem csak a pénzmosásnak a lehetősége merül föl, amit meg kell vizsgálni, hogy a politikai korrupció az ténylegesen ennyire általánosnak tekinthető a baloldalon, Karácsony Gergely pártfinanszírozása esetében, a 99 mozgalom finanszírozása esetében, a közel 4 milliárd forintnyi külföldi kampánytámogatás esetében. Tehát, hogy a politikai korrupció az lényegében szerves része lett a baloldali választási kampányoknak. Én azt gondolom, hogy ezeket kell a hatóságoknak megvizsgálnia. A zsoldosok ülnek velünk szembe. Egyértelművé kell tenni, hogy Magyarországon a külföldiek politikai befolyást nem vásárolhatnak, jelentette ki Orbán Viktor miniszterelnök a Kossuth Rádió Jó reggelt Magyarország című műsorában. A miniszterelnök kiemelte, nem indokolatlan korrupcióról beszélni a baloldali pártok külföldi kampányfinanszírozása kapcsán. De ő a témát szuverenitás kérdésnek látja. Tehát, hogyha a magyar törvényhozókat, vagy a magyar főváros polgármesterét meg lehet vásárolni pénzzel, az azt jelenti, hogy ezek az emberek nem a magyar emberek érdekéből vezetik le a döntéseiket, hanem a külföldi megbízóik elvárása szerint járnak majd el. Ez azt jelenti, hogy nem vagyunk szuverének. Ugyanakkor azok, akik ezt politikai korrupciónak nevezik, sem járnak messze az igazságtól, hiszen mégiscsak arról van szó, hogy korrumpálták őket. Pénzt adtak nekik valamiért. És a korrupció az mindenhol bűncselekmény.
Orbán Viktor hozzátette, ebben a kérdésben rendet kell vágni, egyértelműbbé kell tenni a kampánytámogatásról szóló szabályozást.